Mária, mi volt a legnehezebb? A legnehezebb, hát ugye az, hogy sorra elmentek azok a hozzátartozói, bátyám is, anyám is, a legjobb barátaim is voltak. De nagyon-nagyon nehéz és nagyon csodálatos volt a gyerekem. Életem egyik legmegrendítőbb tapasztalata, de nem bánom, hogy voltam anya. Kb. 6,4 hónapra született a kicsi, de életképesen. Úgyhogy inkubátorban volt, hát tejem nem volt, azt szereztünk nagy kínok árán, és a kicsike fejlődött gyönyörűen. 7 hónapos volt, 7 kiló lett, egyébként a házasságunk 7. évében született, és december 7-én temettük el a 7. parcellába. A számok varázslata nem véletlen, hogy az atomokba, meg a természetbe a számok így beleépültek, tudod? Mikor a kis koraszülöttünk a gyermekosztályon, a zsúfolt gyermekosztályon feküdt, egyetlen egy agyonstrapált kis ápolónő volt, és egy TB-s gyereket kötözött, mindig nyílt sebes TB-s gyereket kötözött, mielőtt etette az inkubátorban. Most a gyerek agyában betokosodott ez a TB baktérium, aztán kivizsgáltattuk teljesen, és amikor az anyatejtől elválasztottuk, fellobbant benne egy agyhártyalob. Az orvos se ismerte fel, mert csak hányt, azt hittük elrontotta a gyomrát, 3 napig haldokolt, és aztán egy olyan tündéri kis viaszbaba lett belőle. Na most én tudom, hogy nagyon bátran viseltem én ezt el, aki engem ismert, tudja, hogy nekem mit jelentett. Évekig mindig azt álmodtam, hogy a gyerek él, és melegítettem a lábát. Istenem, hát él, hát itt van. Tehát a testem úgy kívánta, érted? És tudod, mit kívánt? Hogy tisztába rakhassam. Megszoptathassam. Szóval olyan rettenetes erős volt bennem ez az anyai érzés. Tehát azt mondhatom neked, hogy életem egyik legnagyobb élménye volt, és annak ellenére, hogy egy nagy veszteség volt. Később, amikor ide-oda kellett rohangálni, menekülni, meg szőnyegbombázás, meg veszélyek, akkor örültem, hogy ő nincs. Hogy nem tudtam volna, hogy mi történik vele, érted? Mert túlságosan szerettük mind a ketten. Szörnyű idők jöttek, pokoli, apokaliptikus idők. Tehát abban már jó volt, hogy nem kellett egy kicsiért remegnünk. De csak megismételhetem neked azt, hogy soha nem befolyásolta se pró, se kontra a mi egymáshoz való abszolút harmonikus, gyönyörű viszonyunkat, hogy van egy gyerekünk, vagy nincs. Béla épp úgy szereti a gyerekeket, mint én. Őnek is minden gyerek az övé. Nincs idegen. Ezt nem ismerjük. Tudod, én egy olyan kezdet és vég nélkül való, örökké valóságban élek, amelynek az a titka, talán, mint pszichológus mondhatom, kitűnő módszere, hogy minden reggel újjászületek, ezt már mondtam neked talán, ugye? És mindig az aznapi dolgaimat elintézem, ha tudom, és minden este átengedem magam egy olyan személytelen kikapcsolódásnak. És éjszaka azért történnek ám dolgok, mert néha lefekszem egy problémával, mondjuk nem tudok tovább menni valahol, és feladom a tudattalanomnak, szépen megkérem, mert azzal szépen kell beszélni, ez a pszichotechnikája, hogy legyen szíves, reggelre adja ki a megoldást. És akkor azzal ébredek. Mikor nincs semmi baj, csak sétálok és vagyok, de nem vagyok tudatában annak, hogy én vagyok, hanem
együtt lüktetek valami egyetemes jóval, magával az élettel, akkor örülök, mikor ránézek egy kis állatra, imádom őket. Szóval nagyon sok örömöm van. Nagyon sok örömöm van, és nem félek a kortól, és nem félek a haláltól. Épp úgy nem félek a haláltól, mint hogy nem félek attól, hogy este lefekszem, és elalszom. Van rövid éjszaka, és van hosszú éjszaka. Szóval ez egyfajta életművészet, amiből boldogan adnék át, és adok is át sok barátomnak. Azért vannak ők olyan sokan. Mert az élethez, ehhez a nehéz, nagyon nehéz dolog élni, és nehéz embernek lenni, hallatlan sok, mondjuk, bölcsesség kell. Az én morális meggyőződésem, ami nagyon tágas, nem kötődik fajokhoz, nem kötődik átmeneti dolgokhoz, amit én keleten találtam meg a hinduknál. És ha ezt elmondom neked, akkor megérted a viszonylatomat minden emberhez általában, és ez így hangzik, hogy Tattvam Asi, te is az vagy, te is én vagyok. Ez azért a legmagasabb etikum, mert én a másikban ilyen formán, ha erről meg vagyok győződve, mint hogy meg vagyok győződve, sohasem tudom megbántani, megcsalni, meglopni, megsebezni önmagam.